Na hello, mit gondoltok, kinek van szabad hétvégéje, hogy varjon? Nekem! Kivágtam már 2 szabásmintát, 2 másikat pedig kinyomtattam, és most a második szabásmintához vágom ki az anyagot, de először ki kell vasalni, ami így 32 fokban nem egy túl hálás feladat. Most amúgy augusztus közepe van, és nagyon rég nem vartam már, mert mint a legutolsó dolog, amit vartam, az ugye, amiről fel is raktam videót, ez az ökoprintinges felső volt. Nem azért nem vartam, mert nem volt kedvem, hanem eléggé elfoglaltak is voltunk, utaztunk, minden hétvégén volt valami családi összejövetel vagy látogatás, így elmaradt. De ezen kívül az is visszatartott, hogy túl sok ötletem volt, hogy mit akarok varni, és nálam ez egy ilyen visszatartó erő, mert akkor sosem tudom eldönteni, hogy mihez kezdjek először hozzá. És így meg kellett erőszakolnom a saját agyamat ahhoz, hogy most végül csak simán néhányat abból, amit meg akarok varni, abból kinyomtattam. Mind a 4 dolog, amit varni szeretnék, az amúgy egy nyári felső, ami nyilván egy augusztus közepén már egy kicsit így késő ilyeneket varni, de hát azért még egy ideig biztos, hogy lehet őket használgatni, és a következő hétvégék is sűrűek lesznek, úgyhogy elvileg lesz rá lehetőségem, hogy hordjam őket. Szóval erre vagyok most ráfókuszálva. A Sunday School Patterns-nek a Side-Tie topja. Most már először megkísérelek megvarni. Brutális amúgy az időjárás, úgyhogy muszáj a hajamat feltűzni egy kicsit, mert basszus, itt rosszul leszek. Akkor nekiállok kivágni a szabás mintáimat, amiből elég sok van. Őszintén szóval ahhoz képest, hogy csak egy topról van szó, elég sok anyag kell hozzá. De nem baj, van ebből viszonylag sok nekem, bár mondjuk remélem, hogy azért egy nadrágra is fog még jutni, de szerintem igen. Na, végre befejeztem az anyagoknak a kivágását, ez itt ugye a hátsó 2 része, ez pedig az eleje ezzel a ráhajthatós résszel, aminek lesz 4 ilyen megkötőkéje. Na hellóka! Igen, közben besötétedett. Sőt, már tök késő van amúgy, és elszállt az egész nap, de lényegtelen, most hozzá tudok fogni a varráshoz végre, így este 10 óra 30-kor, vagy valahogy ilyesmi idő lehet most. És most megnéztem a videót, ami a szabás mintához tartozik, és ott a Csajci mondja, hogy meglátom is ugye a szabás mintán, hogy van ennek egy ilyen teljesen bélelt verziója, és egy ilyen facinggel megoldott verziója is. És hogy ő inkább azt ajánlja, hogy a béleltel készült verziót használjuk, mert hogy annak így jobb tartása van. És nyilván szebben néz ki belülről, mert hogy ugye a bélés az mindent eltakar. De hát én ugye természetesen már a facinggel készült változatot vágtam ki, szóval kivágtam az összes facing részet, nem tudom, hogy van a facing magyarul, majd rákeresek. Hát már nem akarom ezt így őszintén szóval megváltoztatni, úgyhogy nem fogok bélést hozzá kivágni, így megyek tovább. Viszonylag jó tartása van az anyagnak, úgyhogy szerintem rendben lesz. Annyit meg fogok még tenni így extrán, hogy a facing részekre vasalok vetexet. És hogy akkor így annak az valami tartást ad még ezekre, ugye a nyakhoz és a karöltőhöz vannak facing részek. Úgyhogy ezt így fogom megoldani. Kezdek fáradni, azt kell, hogy mondjam. De mindegy, a varráshoz még mindig tökre van kedvem, hát még egy öltést nem vartam, úgyhogy fogjunk is hozzá még mielőtt, hát mondanám, hogy még mielőtt lemegy a nap, de már lement, még mielőtt összeesek. Na, sziasztok, jó reggelt!
Végül abba hagytam tegnap este fél kettőkor a varrást, mert most jutottam el ahhoz a ponthoz, amikor a cipzert be kéne a hátába raknom, és hát úgy voltam vele, hogy nem este fél kettő a legjobb időpont erre. Úgyhogy meghagytam ezt a fejfájást mára, ami szerintem egy jó döntés volt. Annyit megcsináltam viszont tegnap, hogy összecsíptettem, hogy fel tudjam így kifordítva próbálni, hogy a méret az jó-e. És először, hát mondom, nem vagyok benne biztos, hogy ez jó lesz rám, de szerintem éppen jó lesz. Megmutatom, csak óvatosan kell felmennem, mert a kis csipeszek kijönnek. Most ez olyan hú, sokat nem fog mutatni, tudom, meg nyilván nem előről fog ez zárulni, hanem hátulról. De hát így tudom most megnézni a méretet. Itt 1 cm-es varrásszélesség lesz majd ugyebár. Itt ezen a részen, ahol a bortálma, nem tudom, a 3-as bortálma van szerintem, ott azon gondolkoztam, hogy lehet, hogy nem lesz az ott annyira nagyon kényelmes. Úgyhogy csak tudom, hogy ez ilyenkor nagyon csalóka, pláne, hogy a csipesszel csipteted össze, és elvileg a méretezés alapján nem úgy jónak kell lennie, úgyhogy majd meglátjuk, de azért bízom benne, hogy nem lesz ebből probléma. Úgyhogy még mielőtt a cipzárhoz hozzákezdek, eszembe jutott, hogy akartam én betextet vasalni a facing részekre. Úgyhogy először inkább ezt megcsinálom, és ráteszem a kis címkémet, a saját kis No Stress, Team Stress címkémet. I am waiting for a bus at the end of the night under street lamp, bed face flame by the light. I'm going away. Nos, megcsináltam, vagyis hát összevartam ezeket a facing részeket, ez az elejének a facingje. El van az alja varva a lokergéppel, és le van szépen vasalva, valamint a 2 facing a hát részre. Nekem valamiért amúgy a facing részeknek az összevarrása és így a szép levasalása, az így talán a kedvenc részem az ilyen mellénkék készítésénél. Mint az ingek készítésénél pedig a gallérnek a készítése az, ami mindig a kedvenc részem. Na mindegy, úgyhogy most már viszont jövök a nem kedvenc részhez, ami a cipzár végre valahára. Úgyhogy kezdjünk neki. Under street lamp, bed face flame by the light. I'm going away. I'm going away. I'm going away. And the sun gonna shine on a brand new day. Hallóka! Üdv a hétfői ebédszünetemből! Végül vasárnap tegnap nem tudtam befejezni a felsőt, mert végül nem volt annyira szabad a vasárnapon, mint amennyire gondoltam, hogy lesz, de teljesen pozitív dolgok miatt, úgyhogy nem bánom. Addig eljutottam, hogy meg van szépen be van varva a láthatatlan cipzár. Ezt megmutatom, szóval ugye itt a kis fehér figyfirítje, és teljesen jól működik, és tényleg láthatatlan, úgyhogy ez tök jó, viszont utána rájöttem, hogy ugye mivel nem bélissel dolgozom, ezért ez a cipzár itt teljesen belülről szabadon van, és így látható, ami nekem nem tetszik, és erre nem volt egy ilyen facing rész megrajzolva így a szabás mintában, úgyhogy én saját magam megrajzoltam. Ugye itt a felső részéhez ez meg volt szerkesztve, és akkor az alapminta, úristen, hát de van mindenhányba, de
Szóval ez a rész, a hátrésznek ez a részéhez tartozó szabás minta alapján csak így kivágtam még ezt a részt, amit így hozzá vartam a cipzárnak ezen oldalához. És akkor most az úgy belülről így néz ki, és akkor így belülről ez jobban eltakarja a cipzárt, és úgy érzem, hogy akkor nem is lesz így kényelmetlen, mert attól tartottam, hogy esetleg a cipzár, amikor így a cipzárnak ez a része, hogy hozzáér a hátamhoz, az nem lenne túl kényelmes. Úgyhogy ezt egy oldalra megcsináltam, most a másik oldalhoz is már itt hozzávartam a felső facing részekhez, és akkor ezt is ide most ide varrom. És a következő lépések azok lesznek, hogy a várrésznél összevarrom a hátsó és az első részeket, és aztán a facingnek a hátsó és első részét is a várnál összevarrom, és azt követően pedig a nyaknál összevarrom a facing és a főelemeket. Me down for all to see, then switch it up and treat me right. You promise sun, but you bring rain. I still love what you do to me. The highest highs, the lowest lows. You take... Nos, befejeztem a munkát, úgyhogy visszatérek a varrógéphez. Ugye ott tartottunk, hogy a várrészeket összevartam, és most kell a nyakát, a facingnek a nyaköltőjét és a külső rétegnek a nyaköltőjét összefogni. De a cipzár rész és az eltakaró rész amúgy szerintem tök jól néz ki, úgyhogy alig várom, hogy majd megmutassam a végeredményt belülről is. Viszont ez a nyaköltő rész összevarrás most egy kicsit, hát nem mondanám, hogy gondot okoz, legalábbis remélem, hogy ez így működni fog, ahogy én ezt így kigondoltam. Nincs kedvem még egyszer megnézni a videót, meg ugye ott a béléses verzió van levideózva, szóval ez nem teljesen ugyanaz, mint ez a facinges megoldás. Amúgy hát ugyebár eléggé úgy tűnik, hogy ebben a videóban csak ezt a felsőt fogom megvarni, és ugye több felsőről beszéltem, amit már kinyomtattam, meg van egy, amit ki is vágtam már, és majd a videó végén azokat is megmutatom és felsorolom, és megmutatom, hogy milyen anyagból szeretném őket megcsinálni, már csak azért, mert ugye mondom, augusztus közepe van, úgyhogy a nyárnak nem sokára vége, és nem akarom, hogy most emiatt ne jusson el hozzátok néhány szabás, mint a tipp, mert én nem tudtam őket megvarni most ezen a hétvégén. Áú! Amúgy tök izgi, mert a jövő hétvégén is varrós hétvégén lesz, de az nem egyedül lesz, hanem 13 nőcivel kivettünk egy lakást, kibéreltünk egy lakást egy hétvégére, 2 éjszakára, 3 napra, és jövő hétvégén oda megyek, úgyhogy oda is amúgy is jó, hogyha van még egy-két ilyen eltervezett projekt, amit vihetek oda, de amúgy ott leginkább ugyanebből az anyagból egy nadrágot szeretnék megvarni, az így a fő attrakció. Azt azért ott akarom megcsinálni, mert én nem vagyok egy ilyen nagy nadrágvarró, és ez egy ilyen komolyabb szabás minta, amit kinéztem. És hát itt ebbe a csoportba, akikkel ugye megyünk varni jövő hétvégén, van több olyan nő is, aki nagyon-nagyon vágja ezt a nadrágvarrás dolgot, úgyhogy szeretném használni ezt a lehetőséget, hogy tőlük tudjak kérdezni, meg amúgy nagyon várom a hétvégét, biztos, hogy tök jó lesz. És hát lehet, hogy majd arról is csinálok egy videót, vagyis megpróbálok videót csinálni. Most nyilván ez nem olyan egyszerű, amikor ugye ennyi ember van egy helyen. Leginkább csak egy ilyen vibe videó lesz, hogyha lesz bármi is. De igyekszem. Na, itt szépen körbe van tűzgélve, és nekiesek.
Na, a nyakat ezt elég szépen sikerült eldolgoznom, és kénytelen voltam megint megnézni a videót, meg a leírást, mert nem volt nekem tiszta számomra, hogy kell akkor most a karöltőket eldolgozni, és az oldalát összevarni, milyen sorrendben. És hát elkerülhetetlen ez a burrito metód, amit sokszor kell alkalmazni ilyen jellegű izéknél, és én mindig belebonyolódok. Úgyhogy őszintén szóval nem nagyon fogom magyarázni, mert ez egy olyan dolog, amit csak így követed, hogy mit mondanak, és nem sok értelmét látod, és ez most ez. Úgyhogy álljunk neki. Nos, összevartam, és leszűkítettem, levágtam a varrás szélességet, és most eljön az igazság pillanata, ezt csak így ki kell innen húzni, elvileg. Jaj, hát ez nem is volt nehéz. Ez amúgy tényleg nem volt nehéz. És ezt egyszerűbb is lesz levasalni szerintem, mint a nyakát. A nyakát ezt nagyon nehéz volt levasalni. De jó! Na és akkor ígértem, hogy belülről is megmutatom a részleteket. Szóval ugye ez itt a ráhajtós része, és akkor nyissuk ki szépen. Így. Belülről így nézünk ki. Tökre örülök neki, hogy hozzáadtam ezt az extra részt, amit nekem kellett hozzá megrajzolnom, mert szerintem így tényleg sokkal szebb, mint hogyha a cipzár csak így, hogyha enélkül lett volna, akkor itt totál így fehérbe premier plánba itt világított volna, és így akkor egyáltalán nem súrolja a hátamat. Benne van a kis címkém, itt a karja is tök szép és kényelmes, nem forgolódik ki, úgyhogy szerintem amúgy jó döntés volt, hogy nem a teljesen bélelt verziót csináltam meg, mert tényleg elég vastag volt az anyag ahhoz, hogy igazából jó tartása legyen az egész kis ruhaneműnek. Na, tegnap este befejeztem, úgyhogy mutatom is a végeredményt. Alapvetően nagyon tetszik, és szerencsére kényelmes is, pedig tegnap egy jó ideig azt gondoltam, hogy kicsi lesz rám, és logikusnak is tűnt, hogy túl kicsi lesz, mivel hogy hibát vétettem, azt nem tudom, szerintem tegnap nem mondtam, mert a mellső részt azt nem kellett volna két részben kivágni, hanem így hajtva egy részben. Szóval így a varrás szélességet emiatt elveszítettem itt középen, ami azt jelenti, hogy 2 cm-t elveszítettem. De baromira nagy szerencsémre ez így pontosan jól működött, ugye ez a hercegnő varrással van itt eldolgozva a felső, és hogyha ez 1-1 centiméterrel emelre lenne, akkor nem is állna annyira jól itt a merrészen, úgyhogy ez most nekem éppen jól működött, és szerencsére tudok nagy levegőt venni benne, és egyetlen nem kényelmetlen, úgyhogy ez így rendben van.
Néhány dolog azért egy kicsit zavar, ugye van ez ilyen áthajtós rész, ami szerintem egy picit túl nagy. Ez ugye itt kezdődik, nem tudom, hogy mennyire lehet jól látni, mert én itt most a kamerán ezt az egészet csak egy ilyen fekete blabnak látom. De szóval, hogy ez így túl fönt van, és ez itt pedig túlságosan lelóg itt alul, pedig oda raktam, ahova a szabás minta mondta. És úgyhogy szerintem ezt is simán be tudom hajtani, és így marad, és nem feltűnő, szóval az akkor azt nem kellene átalakítani. Ezt pedig valószínűleg csak el kell fogadnom, hogy ez ott egy picit úgy kilóg. Tetszenek ezek a kis fityegők, a kis megkötő részek. Azt láttam most a videón, hogy a hátán ugye fehér cipzárt raktam bele, hát elvileg láthatatlan cipzárt, és hát amikor nincs rajtam, akkor láthatatlan a cipzár, de így, hogyha mozgok benne, akkor szerintem néha látszik. Hát ezt lehet, hogy majd kicserélem egyszer, de amúgy abszolút hordható és hordani is fogom ma. Ebben megyek a munkába. Úgyhogy, ja, amúgy mutatom. Fantasztikus, hogy, ja, hát semmit nem fogtok szerintem látni, de fantasztikus, hogy nyári fölsőket akartam mutatni, meg varni ebben a videóban, így augusztus közepén, és beköszöntött az ősz nálunk, esik az eső, és az elkövetkezendő 10 napra esőt mondanak, úgyhogy hát mindegy, lényegtelen. Na, de akkor ugye ígértem, hogy megmutatom a többi szabásmintát is és anyagot is, amiből még varni akarok, amik így a nyári felső kategóriába tartoznak, hogy esetleg, hogyha még otthon vagy ahol laktok, még valóban nyár van, akkor még idén tudjatok varni ilyeneket. Az első, ami már ki is van vágva, és elképesztően izgatott vagyok miatta, mert szerintem tök cuki lesz, ez a Moon Archive-nak a cross-tie topja, amiről majd mindjárt rakok fel képet, és ehhez én vettem ilyen kis hímzett terítőt, hogy hívják ezt? Second hand shopból. És már ki is vágtam, elvileg szépen ki fog jönni a minta, úgyhogy nagyon-nagyon várom, hogy ezt megvarjam, és szerintem tök aranyos lesz. Ennek az eleje is tök szépek a varrásvonalak szerintem rajta, és a hátulján megvan egy ilyen érdekes kis megkötő, egy icipici a hátadból kilátszik, de nem sok, úgyhogy szerintem még akár munkába is hordható, mert így jó, nyilván attól nagyon függ, hogy mit dolgozol, de én tudom munkába hordani. Úgyhogy ez az egyik, és talán a legizgalmasabb dolog. Van egy másik, ami a Lizzy Design Patterns-nek az Astrid topja, amit ilyen barna anyagból fogok egy nagyon jó, hát nem tudom őszintén, szóval nagyon természetes anyagnak tűnik. Régen vettem, nem tudom, hogy pontosan mi az összeállítása, ez pedig a bélés lesz. Az teljes béléssel készül, és már egyszer megcsináltam ezt a topot, mert a pattern tesztjét, azt én is egy ilyen szabásminta tesztelő voltam, még mielőtt a piacra dobta volna a szabásmintát, szóval én akkor megkaptam ingyen azt a szabásmintát, de a teszt után még egy icipicit változtatott így a mi visszajelzéseink alapján a szabásmintán, és most ezt a javított verziót még nem vartam meg, és meg szeretném varni. Ez egy ilyen nyakba akasztható, ilyen kis mellényke alapú valami, és nagyon csinos, meg tökre szép, úgyhogy mindenféleképpen meg akartam csinálni. Ez pedig, mutatom közelebbről, egy ilyen anyagból szeretnék, ez egy picit nyúlós anyagból szeretnék egy ilyen aszimmetrikus pólót varni, majd kirakom ide a szabásmintát, a képét és a nevet, mert elfelejtettem, hogy kitől van. Ezt az Etsy-n vettem, ezt a szabásmintát, és még sosem vettem szabásmintát ettől a tervezőtől, de szerintem rendben lesz, mert mint szerintem nem éjjel, egy kicsit utána néztem a csajnak, és úgy tűnik, hogy teljesen legit, meg pozitív visszajelzései voltak, úgyhogy
Remélem, hogy minden rendben lesz ezzel a szabás mintával is, és ez egy ilyen kis egyszerű, de nagyszerű felső, amit az ősztől is simán lehet hordani. Na jól van, remélem, hogy tetszett a videó, és találkozunk a következőben, remélhetőleg a varrós hétvégéről.